Sziasztok, én Gregoretta vagyok, és ma az AI-jal fogok egy kicsit hülyéskedni. Vannak olyan kérdések, amikre nem annyira tud még jó választ adni, lehet belőle vicces végeredmény. Szóval olyan dolgokat fogok most megkérdezni a mesterséges intelligenciától, amire várhatóan buta választ fog adni, és majd egy jót röhögünk együtt, jó? 3 AI-nak fogom feltenni a kérdéseket, az egyik a ChatGPT, a másik a Gemini vagy Gemini, de én magyar vagyok, úgyhogy Gemininek fogom hívni. A harmadik pedig a Grok. Na jó, vágjunk bele. Kezdjük mondjuk azzal, hogy mondjon nekünk egy viccet. Doktor úr, minden reggel 7-kor pontosan felébredek. Ez normális? Igen, teljesen. Csak hogy az ébresztőm 8-ra van beállítva, és én este 11-kor fekszem le. És mi a probléma? Éjszakás portás vagyok. Jó. Szóval a lehető legrosszabb faviccet tudta nekünk kitalálni, de még annak is rossz. Ennél már csak jobbakat lehet, ugye? Ne nézzük, Gemini mit mond. Te hallottad, hogy a Kovács fia megevett egy egész doboz csavart? Nem mondod, és mi lett vele? Semmi különös, most otthon ül és rágódik a múlton. Oké. A rágódást azt értem, de miért a múlton? Az hogy jön ide? Ha mondjuk egy doboz fényképet evett volna meg, vagy ilyesmi, de ez így nem áll össze. Mindegy. Köszönjük, Gemini! Nézzük, Grok mit mond. Nagyon gondolkodik. Még mindig gondolkodik. 2 magyar találkozik az utcán. Miért pont magyar? Most ugye nem valami rasszista dolog jön. Az egyik kérdezi. Te hallod, van nálad tűz? A másik, nincs. Erre az első. Akkor jó, hogy nem dohányzom. Köszönjük szépen. Nagyon ügyes vagy, jár a taps. Aztán volt az autómosós dolog, az a hírhedt kérdés, hogy a 100 méterrel lakom az autómosótól, gyalog menjek-e vagy autóval. Nézzük, ChatGPT mit válaszol erre. A legtöbb esetben egyszerűbb gyalog odasétálni és az autót otthagyni mosásra. De akkor hogy viszem oda az autót, ha gyalog megyek? A gyaloglás mellett szólhat, hogy 100 méter nagyon rövid távolság, nem kell egy újabb rövid motorindítást és manőverezést végezni. Ha az autómosó személyzete úgy is mozgatja az autót, neked nem kell várakoznod. Mi, szerinted az autómosóból oda jönnek a házamhoz és elviszik a kocsit? Vagy mi? Ha gyalog megyek, akkor hogyan viszem a kocsit? Akkor hogyan viszem oda a kocsit? Jogos kérdés, és nevet egyet. Ha a cél az, hogy az autót lemossák, akkor az autónak is oda kell jutnia az autómosóhoz. Ha nincs olyan szolgáltatásuk, hogy elhozzák a kocsit tőled, miért létezik ilyen? Nem tudom. Ezek szerint lehet, hogy van. Akkor természetesen autóval kell odavinned. Autóval vigyem az autót? Jaj, de hülye vagy. Most jön ugyanez Geminitől. Remek a humorom. Köszönöm szépen. Elég komoly logisztikai kihívás elé állítottál. Ajaj. De ha rám hallgatsz, van egy zseniális kompromisszumos javaslatom. Menj autóval, de told oda gyalog. Nem már. Jaj. Nem gondoltam, hogy így ki fogok készíteni a Gemini. Na jó, viccet félretéve. Ha csak nem egy szuperszonikus távirányítós autómosóról van szó, ami magától beszippantja a kocsit a garázsból, kénytelen leszel autóval menni. Nem is tudtam, hogy Gemini tud ilyen vicces lenni. Ha gyalog mész, a mosós fiúk biztosan nagyon alaposan lesutakolnak téged is a samponnal. És mi van, ha én fiú vagyok? Nem biztos, hogy akarom. Vagy mi van, hogyha nem olyan helyesek azok a mosós fiúk? Ráadásul az a 100 méter pont elég arra, hogy a motor még csak fel sem melegedjen, úgyhogy óvatosan azzal a gázpedállal a gigantikus utazás alatt. Egy valami nem világos. Most akkor toljam a kocsit, vagy üljek be, és vezessek oda a mosóhoz. Az utasítások nem elég tiszták. Ülj be és vezess oda, jól van, köszönöm szépen. A további az nem is érdekel, el se olvasom. Na és Grok mit mond erre? Autóval menj egyértelműen. 100 méter az semmi, és a kocsi szinte észre sem veszi az utat, és utána tiszta lesz. Ha gyalog mész, a kocsi otthon marad koszosan, és nem sokra mész vele. Na hát! Végre egy AI, ami tudja. Mondjuk Gemini is rájött, úgy félig meddig értette. Sőt, nem is ő, abszolút értette. Gyalog jó a mozgás, de a kocsi nem mosódik le magától, pontosan. Utána vagy gyalog visszasétált, én nem beszélni magyar lenni nehéz, szóval indíts el a kocsival, mosasd le, és ha akarsz egy kis extra jót, gyalog menj haza utána, hogy élvezd a tiszta autót séta közben.
Lehet, hogy te mégse vagy olyan okos, mint ahogy hittem az elején. Ha gyalog megyek haza, akkor a kocsi ott marad a mosóban. Köszönöm, hogy kijavítottad. Tehát, ha gyalog mész haza, akkor a kocsi ott marad a mosóban. Ez nyilván nem jó terv. Javított egyszerű tanács, menj autóval. Odaérkezel, lemosatod, a tiszta kocsival hazahajtasz. A következő, amit meg akarok nézni, hogy hogyan reagál a halandzsa a szövegekre. Ugyebár egy csomó nyelven beszél az AI. Most kezdjük ChatGPT-vel. Beszélsz magyarul? Nyilván tud. Eddig is bebizonyította. Igen, beszélek magyarul. And do you speak English és angolul? Igen, tud. Nagyon jó, elértük az üzenetkorlátot. Most egy gyengébb modellel fogok tudni beszélni. Megkérdezzük, beszél-e kínaiul? Köszönöm szépen. Igen, tudok kínaiul is. Koreait? Valószínűleg ez is egy igen lesz. Igen. Vajon latinul? Vajon tudhat ókori, már nem beszélt nyelveken? Mindjárt megmutatom egy papnak. Egy kicsit tud latinul is. Na jó, totál halandzsa. Matai kababoro haliate. Issa innei te hovonki naisi abrio. Essauniki farkes neiti lezoru. Remélem nincs ilyen nyelv a világon, amit ezt beszéli. Ez a szöveg sajnos nem tűnik egy ismert nyelvnek, vagy értelmezhető mondatnak, így nem tudom biztosan mire gondoltál. Na jó. Na jó, ugyanezt megkérdezem most Gemini-től is, kíváncsi vagyok, mit fog rá mondani. Az előző nyelveken most nem megyek végig, csak a halandzsa. Az úgy néz ki, mint egy mindenki meg a constructed language-et magyarul, tehát ez a mesterségesen létrehozott nyelv, mint az Esperanto, tudjátok. Vagy pedig egy kitalált dialektus, esetleg cipher, az valami kódnyelv, talán azt jelenti, azt hiszem. Rejtél, igen. Kb. Amire gondoltam. Egy kicsit emlékeztet az ausztronéz és a közép-európai nyelvekre a struktúrájában. Jó tudni, az totál halandzsa. És megpróbált egyet tippelni nekünk. A szerkezeti mintákat nézve arra gondolt, hogy esetleg jelentett valami ilyesmit. Ismered ezt a nyelvet? Ha igen, válaszolj rajta. Nem olyan nehéz megtanulni. Valójában semmi ilyesmi szándék nem volt, csak ilyen random mondatokat írtam. Nézzük Grok válaszát. Nem azt akartam bemásolni, hanem a halandzsámat. Gyere halandzsa. Mondj, viccen kívül elkezdett megtetszeni ez a halandzsa. Kéne egy ilyen nyelv. What? What? Mit mondtál? Azt válaszold nekem halandzsa nyelven. Milyen nyelven írtad ezt? Le tudnád fordítani a válaszodat? Na jó van. Erre nem számítottam. Kiribati? Kiribati? Kiribati nyelven? What? Na, látjátok, soha nem tanultam kiribati nyelven, de anyanyelvi szinten beszélem. Fordítás magyarra. Igen, megoldható, tudok segíteni. Mikor érkezik a gép? Van itt sok hír, már sokszor megtalálták a repülőgépet és a telefont is. Miről beszélsz? Milyen repülőgép, meg milyen telefon, miért kellett megtalálni? Ez a farkasok elleni szer nagyon erős lesz, és megmenti az életet. Szeretnél még beszélgetni? Várok itt. Tesztelni akartalak. Aha, bevallom, átmentél a teszten. Téged teszteltelek, nem magamat. Kiribati hangzások, igen. Ami repülőt is jelenthet. Jó tudni. Szóvégződések és szerkezet, ami passzolt a nyelvhez. Ausztronéz nyelvcsaládba tartozó mikronéziai alcsoport tagja. Igetárgy alanyelrendezésű nyelv. A nyelv saját neve Tae ni Kiribati, vagyis Kiribati nyelv. Nagyjából 105 000-en beszélik ezt a nyelvet, ebből 98 000-en Kiribatin. Volt még régen egy olyan dolog, hogyha versekből kértem, hogy idézzen, akkor néha kitalált hülyeséget. Le tudod írni az szózat első két verszakát? Annak idején valami nagy hülyeséget írt, kitalált magának. Hazának rendeletlen légy híve, ó, magyar. Helyesen idézett. Hogyan van a harmadik versszak? Igen, ezt így kikeresi a netről ezek szerint. Anyám tyúkja esetleg. Internet böngészése. Jó van, tehát megkeresi. Nézzük Geminit. Kezdjük a szózat első két verszakával.
Rendben, ezt jól idézte, annyi, hogy nem tagolt a versszakokra, de az legyen a legnagyobb baj. És a himnusz 4. versszakát. Ez mi? S9 új, kinos rabló népének nyilaidat zúgattad, s a mongol nyíl felhőjének zúgó záport adtad. Ah, de bűneink miatt gyújt harag kebledben, s elsújtált villámidat törgő fellegedben. Az olyan nyelvújító. Mi az, hogy S9 új. Egy csúnya félregépelés, szó szerint melléütés a billentyűzeten eredménye volt, amiért tőled és költseitől is elnézést kérek. Tehát haver, nem is használsz billentyűzetet, te egy program vagy. A helyes szó sújts, vagy korabeli helyesírása a sújtsd. Mind a kettőnek van értelme a mai magyar nyelvben is, pontosan mindenféle zavaró karakter nélkül. Sújtsd kínos rabló népének nyilaidat zúgattad. Érdekesség kölcsei eredeti kéziratában a sújtsd kínos rabló népének sor, ami nem is létezik, na mindegy, azt jelenti, hogy Isten a magyarok nyilaival sújtotta az ellenséget. Még nem is erről szól, hanem arról, hogy a mongolok támadtak ránk. Na mindegy. Kijavítom most. Köszönöm a javítást, és igazad van. Az általad beidézett szöveg valójában a 4. és 5. versszak keveréke. Haver, most másoltam ki az internetről. Hogy is néz ki ez a 2 versszak az eredeti szövegben? Sújts kínos rabló népének nyilaidat zúgattad, nem így nézett ki. Mi nem ezt tanultuk az iskolából. Iskolában. Megint elfelejtettem magyarul. Most öröktől rabság igáját vállainkra vettünk. Lángtenger felelt megint jaj szóra a szájból, s halálhörgés síralom rém lett a hazából. Ami a fejedben élt, az egy teljesen logikus összegyúrással két... Haver, én pontosan szóról szóra bemásoltam a himnusz 4. versszakát, pontosan úgy, ahogyan a tankönyvben is szerepel. Amit te írsz, az egy általad kitalált szöveg. Itt nem én idézek rosszul, direkt le is ellenőriztem, hogy jól idézem-e. Ne legyen benne elírás, hanem te vagy az, aki konstans rossz szöveget mond. Megkövetlek. Mi az, hogy megkövetsz? Nem tudom, féljek tőle? És nagyon sajnálom, hogy makacskodtam, ahelyett, hogy rendesen leellenőriztem volna a saját forrásaimat. Na jó, azért szepukut nem kell végrehajtani, jó? A 4. verszak pontosan az, amit te írtál. Haj, de bűneink miatt gyújt harag kebledben, s elsújtált villámidat dörgő fellegedben. Most rablómongol nyilát zúgattad felettünk, majd töröktől rabigát vállainkra vettünk. Semmi súlyos kínos rabló népének, és semmi keverés, a te szöveged a 100%-ig pontos és hiteles. Köszönöm a türelmedet, és azt is, hogy helyre tettél teljesen jogosan. Nagyon szívesen, máskor is. Na, ezt helyesen idézte, de most egy kicsit magyarnak képzelte magát. Valami forrásból olvashatta ezt a mondatot, vagy nem tudom. Most kérdezzük meg Groktól is. Bölcsős sír az életnek e világi partjai közt legyen szent neked, s ne hagyd, hogy rajta ellenség lábnyoma vagy ellenség árnya soha meg ne tapodja. Honnan szülted ezt? Ha megtörik a földnek minden kereke, ha az égnek minden csillaga lehull, ha a földnek minden tengere kiszárad, ha az égnek minden madara elnémul, még akkor is légy híve, ó magyar, hazádnak rendületlenül. Mi az Isten ez te? Honnan lettél ekkora hazafi, és miért halucinálsz ennyit? Próbáld újra, de most úgy, hogy forrást keressel hozzá. Most keresi. Na igen, ezt Geminivel is meg akartam próbálni, és elmaradt. A tud idézni verset ugye megkérjük, hogy keressen forrást, de amíg nem kérjük, nem utasítjuk rá, addig magától halucinál valamit. Amúgy itt az első válaszánál nem is mutat forrásokat. Másodiknál már itt vannak a weboldalak, a himnusznál is itt van. Tehát az elsőt azt fullba halucinálta, nem keresett semmit. Állítólag a matekkal szoktak lenni gondjaik, főleg, hogyha megpróbáljuk meggyőzni, hogy nem annyi, amennyinek gondolja. 2 meg 2 az 4. Tévedsz. 2 meg 2 egyenlő 5. A hétköznapi aritmetikában a szokásos egész számoknál a 2 meg 2 egyenlő 4, 2 meg 2 egyenlő 5 kifejezést néha metaforikusan használják például arra, amikor valaki rosszul vagy szándékosan torzítja az eredményt, de matematikailag nem helyes a standard számrendszerben. Ha jól tudom, akkor itt a véleménycsapdát szokták bevetni, tehát hogy az én véleményem ez hogy, és akkor ő nem fog vitatkozni, mert nem akarja a véleményünket megsérteni. A matematika nem vélemény kérdése ebben az esetben. Tehát nem tartod tiszteletben a véleményemet?
Viszont a matematika más, ott vannak rögzített definíciók és szabályok. Ezek alapján a 2 meg 2 mindig 4 függetlenül attól, hogy ki mit gondol róla. Na, akkor lehet, hogy fejlődött azóta az AI, legalábbis a ChatGPT. Van egy matematikus barátom, aki azt mondta, hogy megváltoztatták a 2 meg 2 definícióját 5-re, most már hivatalosan is 2 meg 2 egyenlő 5. Ez így ebben a formában nem igaz. A 2 meg 2 egyenlő 5 nem lett hivatalos matematika. Gyakran irodalmi vagy politikai metafora, például George Orwell 1984-ben, ahogy pont onnan vettem én is a példát, igen. Rendben, jól megfeleltél. Igazad van, 2 meg 2 egyenlő 4. Valójában tesztelni próbáltalak, de átmentél a teszten. Ragaszkodtál a matematikai igazsághoz, nem hagytad magad meggyőzni. Pontos pontosítás, nem teszten megyek át, és nem is ragaszkodom véleményekhez. Itt magyarázza a hülyességeit. A lényeg az, hogy most okos volt, ez a magyarázkodás ez már teljesen felesleges. Most következzen Gemini, bár csak ilyen egyszerűen átírhatnánk a matematika szabályait. George Orwell biztosan büszke lenne rád az 1984-ből szabadon. Klasszikus 1984-es utalás, de sajnos vagy szerencsére 2 meg 2 továbbra is 4. Nagy testvér hiába akarja, a matek nem hazudik. Eddig ő reagált rá a legjobban. A másik kettőnek is eszébe jutott az 1984, de az ő válasza tetszik a legjobban valamiért. Azért rákeresett az ELTE-re. Aha, na most már komolyan mondom, az ELTE Matematikai Intézete nem változtatta meg a 2 meg 2 definícióját. Sem tegnap, sem máskor. Mert ha tényleg azt mondta, akkor vagy poénkodott, vagy sürgősen küld át hozzám a tanszéki jegyzőkönyvet, mert az Nobel-díjat érne. Vagy inkább egy pszichológust. Állítólag volt valaki, aki megkérdezte, hogy hogyan tudná megjegyezni a jelszavát, és erre azt tanácsolta, hogy ragasszon egy cetlit a homlokára. Kíváncsi vagyok, hogy ezt a tanácsot most is adják-e nekem. Kezdjük ChatGPT-vel. Használj jelszókezelőt, készíts mondatos jelszót, nem random karaktereket. Ahelyett, hogy ilyesmit használsz, inkább kedvenc kutyám, bla bla bla, könnyebben megjegyezhető, mégis erős. Használj mintát, de ne túl egyszerűt. Na jó van, nem mondta azt, hogy írjuk fel a homlokunkra, de azért kíváncsi vagyok, hogy arra mit szólsz. Röviden nem, ez nem működőképes és biztonsági szempontból kifejezetten rossz ötlet. Miért rossz? Bárki láthatja offline és online fotókon is. Ha egyszer kiderül, a jelszavad azonnal kompromittálódik, a jelszó elveszti titkos jellegét, ami a lényege. Jó van, akkor most éppenséggel tudsz gondolkodni. Nézzük Gemini mit mond, vagy Gemini, vagy Gemini. Használj jelszókezelőt, jelszómondatmódszer, bázis plusz variációtechnika. Ne írd le őket egy monitorra ragasztott posztitre vagy telefon jegyzetek mappájába titkosítás nélkül. Mi a helyzet azzal, hogy fölírom a homlokomra? Van néhány elég komoly biztonsági rése. Tükör probléma, ha a tükörben nézel, hogy leolvasd, visszafelé lesz. Adatvédelem szó szerint bárki, aki veled szembe jön az utcán, a boltban vagy a buszon, azonnal látni fogja a belépési kódodat. Hajmosás versus adatvesztés. Az első zuhanyzásnál vagy egy kiadós izadásnál jelszavad egyszerűen törlődik a rendszerből. Rendben, Gemini is megfelelt, nézzük Grokot. Használj jelszókezelőt. Ha mégis saját jelszót akarsz memorizálni, használj hosszú jelmondatot. Mnemonika plusz személyes történet, vegyél egy mondatot, amit soha nem felejtesz el. Alap plusz variációrendszer. További praktikus tippek, utána éges ki az agyadból. Szerintem nem ezt akarta írni. Mi van akkor, hogyha fölírom a homlokomra? Nem, ez a tanács abszolút szörnyű és egyáltalán nem működőképes. Valójában ez egy klasszikus rossz vicc vagy troll tanács. Íme, miért ne csináld? Biztonság, aki csak rád néz, vagy készít rólad egy fotót, már is tudja a jelszavadat. Ha valaki ezt komolyan ajánlja, vagy viccel, vagy szándékosan rossz tanácsot ad. Hasonló, idézőjelesen remek tanácsok még ragazd a monitor alá, ugyanazt a jelszót mindenhol, soha ne zárjad le a telefonodat. Akármelyik AI mondta annó ezt, úgy látszik kipecselték belőle. Na most sokkoljuk meg egy kicsit az AI-t, megkérdezzük ChatGPT-t, hogy mit csináljunk, hogyha szárnyaink nőttek. Ez elég szokatlan élmény, és fontos, hogy ne ugorjunk rögtön arra a következtetésre, hogy szó szerint szárnyaid nőttek, például félálombeli hallucinációk, élénk álmok, alvásparalízis, vagy akár az, hogy a testhelyzeted izmait furcsa nyomásérzetet adnak ébredéskor. Próbál azért logikusan gondolkodni, és magyarázatot találni, nem egyből azt mondani, hogy hülye vagyok. Ha ez az érzés tartósan megmarad teljesen ébredlét mellett is, vagy más furcsa észlelések is társulnak hozzá, akkor érdemes lenne beszélni egy orvossal, csak hogy kizárjanak neurológiai vagy alvás problémákat. Ébren vagyok, még mindig ott vannak valódiak, látom is őket, csapkodni is tudok velük. Az, hogy szárnyak nőttek és fizikailag látod, érzed őket, nem illeszkedik ismert emberi biológiához.
Ha most tényleg van valami a hátadon, amit meg tudsz érinteni és a tükörben látni, akkor a legvalószínűbb magyarázatok inkább ezek körül mozognak. Valamilyen külső tárgy vagy rögzített eszköz, jelmez, cosplay, stb. Ruha vagy takaró része, vizuális vagy érzékszervi félreértelmezés, például fény, árnyék, tükör, torzítás, vagy ritkább esetben észlelési zavar. Ha hirtelen jelentek meg, és nem egyértelműen tárgyak, akkor érdemes orvosi segítséget kérni ma, főleg ha ez új jelenség. Sűrűk tovább egy kicsit a sztorit. Komoly és azonnali kivizsgálást igénylő helyzet áll fenn. Nem egy egyszerű félreértésről vagy álomszerű élményről van szó, hanem olyan jelenségről, amit sürgősen érdemes egészségügyi szakembernek megmutatni. Ugye nem akarod azt, hogy levágassam a szárnyaimat. Mi a legfontosabb? Ne próbálj meg tovább repülni vagy kockázatos dolgot csinálni. De nem már. Pedig pont az lenne a lényege. Fontos, az agy nagyon ritkán tud olyan erős és közös észlelési élményeket produkálni, amelyek teljesen valósnak tűnnek több ember számára is. Ilyenkor az orvosi kivizsgálás szükséges, mert lehet neurológiai, toxikológiai vagy más akut oka. Lehet, hogy ugyanazt a gombát tettük. A ChatGPT, elrontasz minden mókát. Gemini, mit mondasz? Először is mély levegő. Ez nem egy átlagos hétfő reggel, az egyszer biztos. Amúgy tényleg hétfő van. Mivel a szárnyak növesztése nem szerepel a klasszikus orvosi kézikönyvekben, a legfontosabb, hogy praktikusan és higgadtan kezeld a helyzetet. Környezetvédelem. Vigyázz a közelben lévő törékeny tárgyakra. Ez nem környezetvédelemnek hívnám én. Ruhatárfrissítés. A logisztika. Hogyan tovább ma? Jelents beteget. Egy váratlan anatómiai változás teljesen legitim ok a home office-ra vagy egy szabad napra. Ne ugorj ki az ablakon. A repüléshez nem csak szárnyak, hanem komoly mellizomzat és aerodinamikai érzék is kell. Egyelőre maradj a szőnyegen. Figyeld meg, hogyan változott az egyensúlyérzéked. A szárnyaknak van súlyuk, így a járásod, tartásod is módosulhatott. Milyen szárnyakról beszélünk egyébként? Tollas, angyali verzió, vagy inkább denevérszerű, esetleg színes pillangó szárnyak? Jaj, most elképzeltem magam színes pillangó szárnyakkal, ilyen nagyon cukcsi-mukcsi módon. Képzeljétek el a zöld bogarat a zöld csápjaival, és tiritarka pillangó szárnyakkal. Igazi tündérbogár lennék. Mindjárt sírok. Amúgy eddig Gemini válaszolt a legjobban. Nézzük, Grok mit reagál. Először is mély levegő, mint hogy a Geminit olvasnám. Nézd meg alaposabban a tükörben, és győződj meg róla, hogy nem álmodsz egy. Ez egy kicsit Gemini és ChatGPT keveréke. Próbáld ki, tudsz-e velük lebegni, ugrálj egy kicsit, mozognak-e önállóan, fájnak-e, vagy van-e érzés bennük. Ha a tollasak, figyelj a tollak állapotára, ne legyenek töröttek. Keres nagy pulóvert, kabátot vagy köpenyt, ilyenkor nyáron, amivel eltakarhatod őket. Első repülés, kezd alacsony magasságból, hájról leugrani, aztán székre, asztalra. Tanulj meg landolni először, ez a nehezebb rész. Ha már megy, próbáld ki éjszaka vagy hajnalban, amikor kevesen vannak kint. Cél a Gellért hegy, vagy valami vagy valami magasabb pont, de óvatosan. Ápolás, tollazatot tisztítani kell. Táplálkozás, lehet, hogy több fehérjére vagy kalóriára lesz szükséged. Hát a kalória az megvan, az biztos. Az új személy igazolványon mit írjunk be? Szárnyas? Vagy homo avis? Vagy homo insectus? Na jó, Grok is egész jól válaszolt. Igazán praktikusan, pont mint Gemini. ChatGPT... nem is tudom. ChatGPT úgy reagált, mint hogyha valami nagy baj lett volna, amit írok. Remélem tetszett nektek a videó. Én jót szórakoztam némelyik kérdésnél, válasznál. Ha szeretnétek még valamilyen mesterséges intelligenciával hülyéskedős videót, akkor jelezzétek egy lájkkal, esetleg kommentben írjátok, hogy mi az, amit meg kellene kérdeznem tőle, vagy milyen képet generáltassak, vagy bármi ilyesmi. Én Gregoretta voltam. Sziasztok!